Sziasztok! Ez egy BMW E46 320D 2000-es évjárat 100 kW-os motorkiadással. A hiba a következő. Indítási problémám van. Gyújtásrádás után eltűnnek a hibakódok. Kicsit későn, de eltűnik a légzsák is. Kipörgésgátlónak a kódja az kint marad, és hiába nyomom, nem tűnik el. Sokan azt mondták, hogy azért nem indul, mert LVS problémám van. Amikor lehúztam az LVS-t, ugyanez volt a dolog. Tehát valószínűleg ez lesz, vagyis hát mindenféleképpen immobilizerre gyanakszom én is, de ha tudtok, akkor segítsetek benne. Az önindítóról le volt szakadva egy szál, azt visszakötöttem, és úgysem volt jó. Ma lesz tesztelve, hogy kap-e az önindító áramot. Hogyha esetleg kap, akkor valószínűleg nem ez a probléma, de én erre gyanakszom. Ha tudtok, akkor légy segítsetek valamiben.